Figyellek, mert szeretnélek megfejteni. Hová mész? Mit csinálsz? Érzem az illatodon, ha fáj, ha valaki bánt, ha félsz, nem csak a hangod változik. Figyellek, mert helyetted látom a világot, minden járda szegélyt, minden akadályt, minden árnyékot. Figyellek, akkor is, ha te nem. Érzem a gondolataidat, azt is, amit rejtegetsz, ahogyan kifújod a levegőt. Tudom, mi fog történni veled. Azért figyellek, mert szeretlek, és a szememben az ígéret. Mindig itt leszek. Látod őt úgy, ahogy ő lát téged. Most rajtad a sor, hogy viszonozd a figyelmet. Zoetis, a tudatos gazdikért, mert ami köztünk van, nem a póráz.